Gondoljuk közösen újra Újpest jövőjét. A civil kurázsi mindenkorban nélkülözhetetlen a város közösség fejlődéséhez. Jövőnk alakítását, érdekeink képviseleteit nem bízhatjuk a politikusokra, akik a legtöbbször kampányokban, propagandákban és választási ciklusokban gondolkodnak. Ezért indítottuk útjára az újpesti párbeszédet, ahol mindenki elmondhatja a véleményét Újpest jelenéről és jövőjéről. Ezúttal 4 témában kérdezzük meg az újpesti polgárok véleményét. Az önkormányzat költségvetéséről, a lakhatási válságról, az azzal kapcsolatos teendőkről, a víztoronyról és az elmaradt kerékpáros fejlesztésekről. Bónuszként pedig, mivel szeretnénk az újpesti párbeszédből hagyományt teremteni, ezúttal azt is megkérdezzük, hogy a jövő évi párbeszédben mik azok a fontos kérdések és problémák, amelyekről érdemes lenne közösen beszélnünk, egyeztetnünk, kérdeznünk. Kérem, töltse ki ön is az újpesti párbeszédet. Gondolkozzunk közösen együtt Újpest jövőjéről.